Henrik Heine, bánat. Tudod, mi a bánat? Várni valakit, ki nem jön el többé. Eljönni onnan, hol boldog voltál, s ott hagyni szívedet örökké. Szeretni valakit, ki nem szeret téged, könnyeket tagadni, míg szemedben égnek, kergetni egy álmot, soha el nem érni, csalódott szívvel mindig csak remélni. Megalázva írni egy könyörgő levelet, szívdobogva várni, s nem jön rá feladat. Szavakat idézni, míg lelkedre hulltak, rózsákat őrizni, míg elfakultak. Hideg búcsúzásnál egy csókot koldulni, mással látni meg őt, és utána kacagni hamis lemondással, hazamenni sírni, könnyes zokogással. Otthon átkönnyezni hosszú éjszakákat, s imádkozni, hogy ő sose tudja meg, mi is az a bánat. A szív gyorsan elárulja önmagát, de mást lát a két szem, messze túl a könnyeken, hogy még mindig te vagy a mindenem. Ha azt kérdezni tőlem most valaki, mondjam meg, mit jelent ez nékem. Tán büszkeségből azt felelném, semmit, csak múló szerelem. Elmegyünk majd egymás mellett, s a két szemed rám nevet. Kacagva köszöntelek én is, de hangom. Mosolygok az utca sarokig, aztán, hogy elfordulok, fáradt szememhez nyúlok, s egy könycseppet elmorsolok. A válás mindig nehéz, de rosszul ítélsz. Nem bántam meg, bárhogy is volt, nem bántam. Szívemben mindig lesz egy hely emlékednek. Elfelejtem azt, hogy rossz vége lett, és csak az maradsz, ki engem boldoggá tett. Elmentél tőlem, kedves, és én hagytam, hogy menj csak. Hiába lett volna minden, ki menni akar, engedni kell. Mosolygott hozzá az arcom, de mögé már senki sem néz. Játszani a közönyös embert most látom csak, mi nehéz. Azt kérdezni most tőlem, mondja meg, mit jelent ez nekem. Egy pillanatra zavarba jönnék, s nem tudnék szólni hirtelen. S nagy sokára mondanám halkan,
semmiség csupán az életem. S nem venni észre rajtam senki sem, hogy könnyes lett a szemem. Nem bántam meg, bármit is szólsz, nem bántam meg. Azt, ami szép volt, nem sikerült megmérgezned. Mondd, hogy én hibáztam el, ha akarod, de nem fogok sírni. Ne legyen könnyű diadalod. Most búcsúzom. Ez az egész. Most menj el, vissza se néz. Csak vedd karodba, ki tőlem elszakít.